A Java 350 CLP rákot teszteltem most nektek, meg magamnak természetesen. Nagyon szép és impozáns motor. Kifejezetten tetszik, hogy a kulcsot oldalról kell belerakni, tehát nem ott felülről, viszont egy picit nehéz belehelyezni. Nem tudom, hogy van-e nektek ilyen őrző harangotok, ilyen védőharang, ha nincs, akkor a csajok a motoron oldalán tudtok szerezni. Indításnál az összes műszer felvillan, megmutatja magát. Láthatjátok, hogy fordítva vannak a számozások. Itt van egy nagyobb kör, ez a motoron ülve nehezebben látszódik. Láthatod, hogy fordítva mennek a számok is, meg innen fölülről van a kis mutató is. Viszont simán így nem tudom beindítani, ehhez két kéz kell, mert közben kuplungot is kell húzni, tehát mindjárt megmutatom, hogy hogyan. Hát megpróbálom így egy kézzel, meg egy telefonnal megmutatni. Tehát behúzod a kuplungot, üresbe van a motor, és akkor ezen indítani. Egyébként nagyon kellemes hangja van, 350 köbcentiéhez képest. Név egy legenda. Vastagbetűvel szerepel a márka történet nagykönyvében, ugyanis ez a II. Világháború utáni Java modellt takarja, melyet sorozatgyártásban kezdtek készíteni. Könnyen megismerhető az ikonikus lejtős hátsó részéről, és a motor egészen kompakt kialakításáról, a harmonikus szemegyönölködtető vonalak, az elegáns, egyszemélyes dizájn, és természetesen a világhódító csepp alakú üzemanyagtartály, amely a logót viseli, és nem is akárhogyan. Láthatod, hogy nagyon szépen van a tanknak a kidolgozása, ez a csepptank. Ez a rész, ez bele van marva a tankba. Ez matrica, de tulajdonképpen az összhangot nem bántja. Fantasztikusan néz ki ez a bőrülés rajta, nagyon eltalálták színben mindenhogy. És ez a kis felvarró, külön extra. Nekem az ülés alá behelyezett lámpa nem nagyon tetszik, de hát ez ízlés kérdése, van akinek meg pont ezt tetszik benne. Az új Java 350 CLP rák modell technikai szempontból természetes, hogy sokkal fejlettebb, mint az 1940 óta gyártott elődjei, így megfelel az aktuálisan alkalmazott Euro 5-ös szabványnak, ezért egy vízhűtéses, 4 ütemű, DOG egyhengeres motor van benne, amely 334 köbcentiméteres űrtartalommal és 22,54 kW-os teljesítménnyel rendelkezik. Bár a motor teljesítménye jelentősen magasabb, mint a régebbi testvéréjé, ezt nem magasabb végsebesség elérésére használják, hanem a motor húzó erejének jelentős javítására. Így lehetséges, hogy kis tartományban nagyon dinamikusan gyorsul, és bizonyos ideális körülmények között előzéseket is be lehet vele vállalni simán. Mikor én mentem fel vele dobogókőre, ott azért már nem mertem bevállalni ezt a műveletet, így maradtam az előttem vánszorgó autó mögött. De a sík szakaszon teljesen jól tud haladni.
Az én tapasztalatom az volt, hogy a 80 km/h felett már átvált utazóra, ott már nincs ficánkolás, de nagyon fontos megjegyezni, hogy ez egy 350 köbcentis motor. Helyén kezeljük. Ha a helyén tudjuk kezelni, csodálatos gurulásokat lehet vele prezentálni. Kanyarodjunk vissza az apró figyelmessége gondolatához, mert azért muszáj szót ejteni az ülésről. Viszonylag alacsony, 750 mm-es az ülésmagasság, így mindenkinek kényelmesen leér a lába, viszont nem nagyon tudod oldaltámaszra rakni a motort, ha rajta ülsz, mert annyira erős a standard rugója, hogy azonnal visszacsap. Jó pár perces bénázás után jött a gondolat, hogy mi lenne, ha leszállnék róla, és csak úgy, ahogy a motoros képzéseken és a vezetéstechnikai képzéseken is tanultuk, hogy a féket behúzva átemelem a jobb lábamat az ülés fölött, és mikor mind a két talpam a földön van, utána leteszem oldaltámaszra. Na, úgy sikerült. De indulásnál jó erre figyelni, bár nagyon könnyen hozzászokik az ember, hogy amint ráül, rögtön visszacsapódik az egész oldalkitámasztó rendszer. Viszont csak ez van, középsztendert nem kapott. Mondjuk a lábtartó is lehetne egy kicsit szélesebb, mert ahogy így ráteszem mondjuk a lábamat csizmástól, az én 38-as lábam az pont elfér rajta, lehet, hogy egy nagyobb lábnak kényelmetlen lenne. Mondjuk ugyanez a helyzet itt a kormánynál is, hogy kesztyűvel kényelmesen elfér az én kezem. Jó helyen van a fékkar, kuplón kicsit lent van nekem, de azon lehet nyilván állítani. Egy nagyobb kéz, az hogy fér ide el, vagy kényelmesen, de mivel ez az én tesztem, nekem ez így tökéletesen megfelel. Nagyon közel van ez a tükör, ugye néha bele tud akadni az embernek a keze, csuklója, de meg lehet szokni. Itt láthatjuk ugye ezt a Vibre fékrendszert. A Vibre fékek a Brembo kis testvérei, kifejezetten a középkategóriás motorokra optimalizálva. Anyacége a híres olasz Brembo, amely a világ egyik legismertebb fékgyártója, az indiai és az ázsiai piac hatalmas keresletére reagált így. Olcsóbb, de megbízhatóbb fékrendszert gyártott, viszont a Brembo tudását használta, de elérhető áron. Nem olyan harapós és nem annyira pontos adagolású, mint egy Brembo csúcskategóriás fék, és nekem mostanában nagy köbcentis sport, illetve sportúra motorjaim voltak, ez lehetett az a furcsa érzés, amit éreztem fékezéskor, mert a motor viszonylag kis köbcentiéhez és lóerőhöz képest nagyon jól megy, de a fékezést vele meg kell tanulni, mert nem olyan harapós és pontos, mint a nagy motorok fékei, viszont be kell látni, hogy ehhez a motorhoz és ehhez a kategóriához tökéletesen elég ez is, és árérték arányban a realitás talaján tartja a pérák árát. Egy dolog egészen biztos. Ezen a motoron mindenkinek megakad a szeme, és az idősebb motoros korosztályból nincs olyan, akinek ne lenne valamilyen élménye a jávával. Megérkeztem a nagyesti túráról, kipróbáltam a péráknak a világítását, fantasztikus, nagyon-nagyon jó élmény volt, gyönyörűen körbevilágít mindent, a reflektor is tökéletesen, rettentő sokat nem mertem vele menni, megmondom őszintén, nem a motor miatt, hanem amiatt, hogy ilyen éjszakai vadak nehogy elém szédüljenek, de fantasztikus élmény volt. Most ugye eszembe jutott, hogy régen egy csomó ilyet csináltunk, hogy mennyire szerettem én este motorozni,
mert nincs hideg, nincs meleg, nem sül rád a ruha, kevés az autó. Nagyon klassz élmény volt. Tisztán emlékszem, amikor először láttam gyerekkoromban egy 350-es jávát, egy Ceszkát. Olyan volt az akkori Romettek és Simpsonok után, mintha űrhajót látnék. Elképzelni se tudtam egyébként gyerekként, hogy mekkora erő kellhet ehhez, egy ilyen nagy motort megtartson bárki is. Úristen! Persze a 80-as években máshogy szokott az ember szeme, és nem volt ennyi típusú autó meg motor, sokkal kisebb forgalom volt az utakon, így pláne kitűnt akkori környezetéből egy ilyen robosztus motorkerékpár. De ezt most is elmondhatja magáról ez a kis masina. Az én utcámban 2 szomszédomnak is van régi jávája, és ahogy meglátták a pérákot, azonnal előjöttek az emlékek. Olyan jó volt látni a szemükben a szakértelmet és a büszkeséget, hallgatni a véget nem érő sztorikat, melyek sokszor a 60-as, 70-es évekig nyúltak vissza, és külön öröm volt számomra, hogy a korosabb szomszéd bácsit is rá tudtam venni, hogyha csak álló helyzetbe is ugyan, de üljön fel rá egy picit. Bár egészségi állapota már nem engedi, hogy motorozzon, de ő az első jáváját 1971-ben vette meg. Csodálatos feeling egy ilyen emlékű, de mostani igényekhez optimalizált motoron szállni az utakat. Jól esik ez a kis kézzel fogható nosztalgia az elektromos autók és az AI világába. Jó szívvel ajánlom mindazoknak, akik szívből motoroznak, szeretik a retro életérzést, és szívesen szelik az aszfaltot egy ilyen ikonikus motor.